A Bocskai Filmklub jövő vasárnap újra indítja a személyes vetítéseket. Elsőként Klacsán Gábor rendezőnek 2 filmjét mutatjuk be. A Partizán szerelem és az amerikai magyar katonák a vietnámi háborúban. Ha minden igaz, akkor itt van a vonalban Klacsán Gábor, filmrendező, operatőr, amerikai magyarok a vietnámi háborúban itt forgatta nálunk Clevelandbe. Sok szeretettel köszöntelek, Gábor, hallasz minket? Szervusz Zsolt, kitűnően hallak titeket. Köszönöm szépen a lehetőséget, és nagy szeretettel üdvözlöm a hallgatókat, akik látnak is engem. Nagyon-nagyon szépen köszönöm azt, hogy ilyen késői órában elvállaltad, hogy jelentkezzél be, és keveset beszélgessünk erről a 2 filmről, főleg a másodikról. Először is, Gábor, kérlek arról beszélj nekem, hogy hogyan született meg az a gondolat, hogy egyáltalán a vietnámi témával foglalkozzál. Ez egy felkérés nyomán született meg ez a munka gyakorlatilag, vagy valósult meg ez a munka. Igazából ezt a témát nem sokan dolgozták még föl Magyarországon, és nagyon fontos elmondani azt, hogy az egyik film a másikból jött. Tehát eredetileg mi egy vietnámi magyar történetnek indultunk neki, és Saigonban forgattunk, és az akkori, tehát a kommunista Magyarország részvétele a békefenntartásban volt ez a téma. Ott találkoztam én Xuan Donggal, aki egy Vietkong partizán lány volt, majd a háború után Magyarországra került, itt egyetemet végzett, és egy világhírű génkutató, genetikus professzorasszony lett belőle, és így merült fel, hogy készítünk egy portréfilmet a Xuanról, aki ugye nem ment vissza a kommunista Vietnámba, hanem itt ment férjhez Magyarországon. Így jött igazából a téma rajzolta ki azt, hogy az ott szolgálatot teljesítő magyar katonatisztek találkoztak az amerikai hadseregben katonáskodó magyarokkal. Többek között egy Deák nevű úriemberrel is, aki a CIA Saigoni központjának volt a vezetője, és amikor az észak-vietnámi kommunista erők bevonultak Saigonban, akkor ez a magyar származású ember nagymértékben hozzájárult ahhoz, hogy az összes ott lévő magyarokat időben evakuálni tudják, és kimeneküljenek abból a háborús övezetből. Így jött a gondolat, hogy keressük meg azokat a magyar srácokat, akkori magyar srácokat, akik részt vettek ebből a szabad világ oldalán, az amerikai oldalról is. Az elhatározást tettek, követték, és György Lea producer lehetségesítette azt, hogy kiutazzunk, és hogy megszülethessen ez a nagyon izgalmas film, amit egyébként javaslok a kedves hallgatóknak, akik nézők is, megtekinteni a filmklubban. Egy pillanatra még maradjunk az első filmnél, amelynek a címe az, hogy Partizán szerelem. A filmnek mennyi részét forgattátok kint Vietnámba, és milyen volt egyáltalán ott lenni? Ha jól emlékszem, úgy mondtad, hogy a főszereplő most már Magyarországon él. Milyen volt együtt visszamenni? Régi partizán ismerőseivel találkoztunk innen, és bejártuk a Csucsi tuneleket, tehát azokat az alagutakat, ahol a vietnámiak harcoltak, és rengeteg olyan történettel találkoztunk, ami velük esett meg ezekben a háborús években. Én nagyon meghatódott embereket láttam ott a vietnámiak között, egyébként nagyon kedves nép a vietnámi, de az egész egy picit szürreális volt, ugyanis a mi Vietkong partizán kalauzunk, ő kitűnően beszél magyarul, hiszen itt tanult, tehát gyakorlatilag, mintha egy magyar családanyával mentem volna végig ezeken a helyszíneken. Nagyon megrázó volt a csapdákat látni, nagyon megrázó volt egyébként a régi harcok helyszínén ott lenni, és megismerkedni azokkal a történetekkel, amelyek az akkor élőkkel, illetve az akkor ott harcoló emberekkel megestek. A filmről még egy kicsit annyit árulj el, hogy ez a szerelem rész, ez mennyire fogja eldominálni a vietnámi háború részt, vagy nem. Kicsit így csalogassuk az embereket, hogy jöjjenek filmet nézni. Ugye ez egy partizán lány volt akkor a Xuan, aki Budapestre került, és mindenáron itt akart maradni, és a szerelem volt az,
ami ezt lehetővé tette, és meglepő módon az akkori magyar hivatalnokok így az ügy mögé álltak, és mindent megtettek azért, hogy ez a szerelmes pár ez itt maradjon. De ezt az embert úgy kell elképzelni, hogy a mai napig ő egy büszke partizán. Ő elmondja, hogy vietnámi, magyar, genetikus, professzor, Vietkong partizán. És most ma is tud lőni. Igen, egy kalasnyikovot a kezébe nyomtam, és levittem őt egy lőtérre, hogy hát ha partizán vagy, akkor mutasd meg, hogy mit csinál egy partizán, és bizony betározott, szakszerűen kezelte a kalasnyikovot, nagy meglepetésünkre kitűnően lőtt. Igen, és ahogy mondtad, ennek a filmnek az lett a folytatása, hogy megtudtátok, hogy a túlsó oldalon, nem a kommunisták felé, hanem az amerikai részen is vannak magyar katonák, és pontosan 3 évvel ezelőtt itt voltatok Amerikába, és még ráadásul ebbe a stúdióba kezdődött a forgatás. Mikor megláttam a filmnek az előzetesét, úgy megdobbant a szívem, ne, ez nálunk van, nálunk kezdődik minden. Kérlek szépen mondd azt, hogy milyen volt ide eljönni Amerikába, és tényleg amerikai-magyar veteránokkal találkozni? Nekem ez talán a második amerikai utam volt. Én 97-ben tanulhattam a Southern Illinois University-et Carbondale-en, Illinoisban, és tehát én már ebből a szempontból ismertem az Egyesült Államokat, és nem egy ilyen kettős érzés az egész, én akkor kimaradhattam volna, és úgy döntöttem, hogy hazajövök, és a mai napig nem tudom, néha hiányzik, néha úgy érzem, hogy jól döntöttem, néha úgy, hogy nem jó. Tehát én már voltam Amerikában, tehát én valahol egy általam szeretett és nagyra becsült helyre mehettem ki még egyszer. Én azt hiszem, hogy nagyszerű emberekkel találkoztam, de én úgy hiszem a világot, hogy a világon általában ez kétfajta ember van. Vannak a nagyon jó emberek, és a kevésbé jók. Az előbbiekből több van, tehát jó emberekből, és úgy gondolom, hogy én bármerre járok a világban általában, vagy nagy mázném van, vagy az emberek többsége nagyon jó ember, de én általában nagyon jó emberekkel szoktam találkozni, és azt hiszem, hogy különös dolog olyanokkal beszélgetni, legyen bármilyen náció a világból, akik megjártak egy háborút. Azt hiszem, hogy találó lehet az a mondás, hogy aki nem tudja, milyen az a halál, az nem tudja, milyen az az élet. És akik megjárták a háborút, én úgy gondolom, hogy ők sokszorosan tudják, milyen az a halál, és ezért sokkal jobban tudják értékelni, hogy milyen az az élet. Ilyen nagyszerű emberekkel, ilyen nagyszerű magyar katonákkal találkozhattam én Clevelandben. Egyébként az Egyesült Államok több államából, az USA több államából érkeztek Szent Király Endre meghívására. Nem akarok spoilerezni. mindjárt erről is beszéljünk. Megint a rádióhoz térünk vissza, mindenkinek maga fele húz a keze. Te amellett, hogy filmrendező vagy és operatőr vagy, te írtad a forgatókönyvet is. Hogy jött ez az ötlet, hogy a Bocskai Rádiót be kell vonni ebbe a filmbe egy mellékszálként, mert mi nem voltunk Vietnámban semmiképpen. Így van. Viszont mi voltunk az USA-ban, és mi voltunk Clevelandben, és Clevelandben az ottani közösséget. Azt valahol ez a rádió, amit ti csináltok, ezt fogja össze. Ti szólítjátok meg az ottani magyarokat. Találkoztunk a cserkészekkel. Voltunk a közösség olyan pontjain, ahol találkoznak a clevelandi magyarok. Remélem, hogy egyre többen vannak, és hogy ápolják ezt a szép hagyományt. És gyakorlatilag kellett egy olyan központi rész a filmben, ami megszólít különböző embereket. Egy szál, ami összekapcsol. Egy úgynevezett filmes szakszólér, egy bridge, ahonnan teret tudok váltani, és a különböző brancsekben, a különböző ágaiban a filmnek el tudok menni jobbra-balra, oda, ahova én akarok, és mi sem egyszerű, mint bekapcsolni egy rádiót és hallani, hogy ott mi történik, átmenni egy helyszínre, ahol hallgatják a rádiót, és látni a rádió kitűnő műsorvezetőit, és kitűnő rádiósait dolgozni, és
és etetni az emberek fülét és lelkét azzal a sok szép dologgal, amit ti ott csináltok, Zsolt. Hát nagyon szépen köszönöm ezeket a szép szavakat, de tényleg olyan jó volt, hogy az autóban hallgatják, az öreg idős bácsi ebéd után leül és hallgatja a rádiót, és... Az Endre édesapja volt, a Szent Király Endre édesapja. Tudom. Ödön bácsi hallgatta, így van. A következőkben el fogok indítani azok számára, akik a Facebookon követik egy verkfilmet arról, hogy hogyan készült ez a film. Kérlek szépen közben nagyon röviden azért mégis mondd el, hogy mire számítanak a filmnek a történetét, de csak annyit a legminimálisabbat mondd el. Utána nekem meg beszéljél arról, hogy ez a stáb, aki fog látszani ezeken a képeken, hogy kikkel jöttetek, hogy állt össze ez a film, kiknek a segítségével sikerült ezt elkészítened. Kezdek visszafelé. György Lea volt a producer, ő volt az, aki megszervezte a filmnek a támogatását, a filmnek a gyártását, és vélhetően hasonló sikerrel megszervezi majd a film utóéletét, azaz az adásba kerülését különböző televíziókban is. Gyakorlatilag egy kedves kolléga volt még velünk, azt hiszem, hogy 3-an voltunk, ugye? Marosvölgyi Csabi volt a technikus és a second unit, a második kamerával, tehát gyakorlatilag egy nagyon szűk stábbal érkeztünk, sőt, még azt hiszem, hogy te is segítettél néhány filmes eszköz kölcsönadásával nekünk. Itt akkor, amit újfent köszönök néked. A filmről. A film nagyon fontos összetevője az, hogy sok-sok olyan felvételt láthatunk benne, amit a Vietnámban akkor háborús körülmények között szolgált magyar katonák készítettek. Tehát gyakorlatilag az ő saját kezükkel fölvett amatőrfilmek tömkelege jelenik meg a háborúról, közben hangban a clevelandi és az USA-ban élő magyar származású szeretteik magyar nyelvű hangüzenetei, ezek ugye kazettán mentek ki, hallhatóak, és erre van felfűzve maga a történet, ami nem más, hogyha nagyon profán és egyszerű szeretnék lenni, akkor egy összejövetel a veteránok napja alkalmából Szent Király Endréjéknél, aki csinál egy rakott krumplit. Tehát igazából egy rakott krumpli története. De hát hosszú az út, ami elvezet a rakott krumpliig, és ahhoz, amíg ezt elfogyasztják. Megérkeznek a veteránok, hiszen ez nekik készül, megismerkedünk velük, az ő személyes történeteikkel, az ő családjuk történetével. Rengeteg archív felvételt láttunk. Ugye egyrészt olyanokat, amiket ők készítettek, másrészt akkori televíziók vásárolt archív anyagait is illesztettük a filmbe, és gyakorlatilag így fűződik össze, sok-sok visszaemlékezéssel fűszerezve, és komoly munka volt, vagy van abban, hogy ez ne egy ilyen hagyományos dokumentumfilmnek tűnjön, mint amit megszoktunk, vagy amit megszokhatunk, hanem egy picit dinamikusabb, egy picit pörgősebb, egy picit izgalmasabb, menjünk emberekhez közel. Tehát igazából egy sor, ahogy az amerikai tévés kollégák mondják, vagy tanították nekem, egy sor human touch storyt látunk végigfűzve ebben a filmben. Én úgy gondolom, hogy érdemes megnézni, és aki beül és elmegy a filmklubba, az szerintem nem fog unatkozni egyik mozin sem. Így van, és nem csak az bizonyítja, hogy ez egy jó film, mert rólunk készült, hanem az Adolf Cukor Nemzetközi Filmfesztiválon is díjat nyert. Kérlek szépen erről a díjról beszéljél, a fesztiválról, és hogy milyen eredményeket értél el ezzel a filmmel, értetek el ezzel a filmmel. Adolf Cukor, úgy mondják, hogy ő volt Hollywood egyik alapítója, filmrendező producerként. Ő Magyarországon Mátészalkán született, és az ő emlékére egy egészen új, nagyon izgalmas kezdeményezés az Adolf Cukor Filmfesztivál. Ebben amerikai és magyar szakemberek, filmesek vesznek részt. Ennek az egyik szekciója volt a dokumentumfilmes, és a producerasszony, a György Lea nevezte a mi filmünket ide, és nagy meglepet. Én meglepődtem, mert egy másik filmen dolgoztam a nyáron,
Radics Béláról készült egy egész estés, és ezért el sem tudtam oda menni, és mondja le, hogy hello, te megnyertük ezt a fesztivált ezzel a filmmel, és nagyon örültem neki, mert szerintem ez egy nagyon szép igazolása annak a sok munkának, amit beletettünk ebbe az alkotásba. Szóval, kedves rádióhallgatók, nagyon ajánlom, hogy jöjjenek el 20-án, jövő vasárnap este 6 órától a rádióadás után megyünk a filmklubba, és ott fogjuk vetíteni ezt a két filmet, a Partizán szerelem és az amerikai-magyar katonák a vietnámi háborúban. Kedves Gábor, nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy jelentkeztél az adásunkba, és egy kis ízelítőt adtál erről a filmről. Reméljük, hogy sokan eljönnek, de már, ahogy említettem, amikor előtte beszéltünk, már kérdezték, hogy mikor lesz a második vetítés, mert egyesek már nem tudnak eljönni azon a nap. Valahogy gondolom, hogy ezt is megoldjuk, hogy még egyszer tudjuk vetíteni azok számára, akik nem tudnak eljönni. Említetted, hogy most forgatsz egy új filmet Radics Gáborról, még egy mondattal beszélj erről a hallgatóknak, hogy mi ez az új filmed. Ez egy kísérleti játékfilm, igazából nem úgy hívjuk, mert a kutya nem menne be a moziba, hogyha az lenne a neve. Ez egy életrajzi film, nagyon-nagyon sok rekonstruált jelenettel és elemmel. Ugye Radics Béla volt az első magyar gitárhős, a magyar Jimi Hendrix, aki meghatározta, vagy a mai napig sok szempontból meghatározza a magyar rockzenét, annak fejlődését és irányát. Egy viharos és elég tragikus élete volt. Már a Facebookon, aki rákeres arra, hogy Radics Béla a megátkozott ember, a trélert láthatja, és a magyar mozikban reményeink szerint áprilisban kerül vetítésre ez a film. Hát most ennek a szervezése megy, gyakorlatilag a vágással megvagyunk, a finomításokat csináljuk, és a mozikópiákat állítjuk elő, hogy tavaszra, illetve a reklámkampányokat, hogy ez tavaszra a súlyának megfelelően kerüljön exponálásra. Eddig jók az előjelek, sokan várják a filmet. Radics egy méltatlanul keveset említett ember volt a magyar zenetörténetben, és most úgy tűnik, hogy ez egy hiánypótló történet lesz, de ez egy mozifilm. Sok sikert kívánok ehhez a filmhez, és majd jövő héten jelentkezünk a sikeres amerikai premierrel, hogy lássuk, hogy minden hogy sikerült terv szerinte. Köszönöm szépen még egyszer, és kedves hallgatóink, folytatjuk egy LGT dallal. Szervusz, Gábor! Köszönöm a lehetőséget, jó egészséget mindannyiótoknak, szia Zsolt! Köszönöm szépen, szervusz!